Karcagváros északkeleti részében került kialakításra egy új iparterület. A Karcagváros önkormányzatának tulajdonában álló 13,6 hektáros terület fejlesztésének célja a betelepülni kívánó gazdasági szereplők igényei szerint infrastruktúrafejlesztés, ezáltal a foglalkoztatás növelése volt. A település megtartó erejét növelni folyamatosan szükséges, azokat a munkahelyeket megteremteni, amelyek ahhoz járulnak hozzá, hogy a fiatalok helyben maradjanak, helyben boldoguljanak, helyben érezzék jól magukat. Mindenképpen szükséges az ipari fejlesztés. Ennek első lépése volt az ipari parkok kialakítása. A Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei önkormányzat és a Jász-Nagykun-Szolnok vármegyei területfejlesztési ügynökség non-profit Kft. Konzorciumi együttműködés keretében valósította meg a beruházást, melynek forrását mindösszesen közel 865 millió forintot a 2014-2020-as terület- és településfejlesztési operatív program fejlesztési kerete biztosította. A vármegyei önkormányzat számára nem csak a gazdaságélénkítés, a munkahelyteremtés fontos egy ilyen projekt elkészültekor, hanem a területi kiegyenlítés elve alapján az is, hogy a Nagykunság fővárosa Karcag egy olyan belépő zónája legyen a térségnek, ami az M4-es közelettével megteremti a lehetőséget a meglévő vállalkozások megerősödése és új vállalkozások betelepülése előtt. A termelő és szolgáltató tevékenységekhez kapcsolódó olyan raktárépület került kialakításra, amely a 21. századi igényeknek megfelelően képes a betelepülő vállalkozásokat kiszolgálni. Alapvetően ez egy multifunkcionális üzemcsarnok, raktárcsarnokként készült el, a kapcsolódó irodákkal és öltözőkkel, vizes blokkokkal. Amilyen cég betelepülési a tevékenységéhez kapcsolódóan másfajta beruházást is szükségesnek tart, azt már majd a betelepülő cég kell, hogy elvégezze. A 990 négyzetméteres csarnokban és a portaépületben a szükséges szociális és irodai létesítmények is kialakításra kerültek, hogy a vállalkozói igényeket maximálisan ki tudják szolgálni. Egyre nagyobb az érdeklődés, helyi vállalkozók, vállalkozások, egyenlőre elsősorban mezőgazdasági vállalkozások azok, amelyek megkeresték önkormányzatunkat, illetve a megyei önkormányzatot is, mint a terület kialakítóját, de hál' Istennek vannak érdeklődések más területekről is, és különböző ipari szegmensekből is érdeklődnek. A beruházást a Beruházói Konzorcium úgy valósította meg, hogy a vállalatok energiafelhasználása a lehető legkisebb legyen. Mi már a pályázat benyújtásánál egy környezettudatos és fenntartható üzemeltetésben gondolkodtunk, így az épületben a gáz nem került bevezetésre, ki van építve egyébként egy 50 köbméter/órás kapacitással, de az épületben hőszivattyús rendszerek fognak működni, fenkolylokkal és napenergiával fogjuk a saját magunk által felhasznált áramot megtermelni. Az iparterület építése 2023. januárjában kezdődött, és 2023. decemberében fejeződik be. A betelepülő vállalkozások 2024-ben már birtokba vehetik az új iparterületet. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.